Nyeretlenül 10 lejátszott mérkőzésen mindössze 2 pontot szerezve léptek pályára a Félegyházi Honvéd játékosai a Soltvat-Kert csapata ellen. A mérkőzésen a szezonbéli első győzelmére törő Honvéd gárdája kezdett jobban. A félegyháziak a 8. percben Vakulja Balázs beadását követően Vidéki Ferenc góljával jutottak előnyhöz. A lelkesedésük a következő percekben is kitartott, de a Soltvat-Kertiek kapusa, Hatvanyi Edvárd zicserben bravúrral védett. A vendégek a 20. percben éledtek fel először. Ekkor előbb Holczimmer Tamás révén egyenlítettek, majd 3 perccel később Filus Gábor góljával a vezetést is átvették. Ennek köszönhetően a szünetet is előnnyel várhatták. A második félidőben továbbra is a Soltvat-Kertiek játszottak veszélyesebben. Az 51. percben Ugrai Imre egy védhetetlen gólt ragasztott a Honvéd kapujába, ezzel alakítva 1-3-ra az állást. A 2 gólos hátrányban játszó félegyháziak azonban nem adták fel. Mindkét kapu előtt akadtak helyzetek, de azok rendre kimaradtak. A jeget végül a félegyháziak törték meg. A 87. percben Bagi Ferenc Márton egy közeli fejessel szépített, de egyenlíteniük már nem sikerült. Egy közeli honvéd próbálkozás ugyanis a hosszabbításban a kapu helyett az oldalhálóban kötött ki. Azzal mondással tudom kezdeni, hogy szegény embert még az ág is húzza. Aki kim volt, az látta a mérkőzést, hogy milyen momentumokra gondolok. Úgy érzem, hogy az eredmények nem tükrözik azt, de megint azt kell mondanom, hogy ez a második vagy harmadik helyezett csapat ellen játszottunk ilyen küzdelmes, szerintem elég színvonalas mérkőzést, amelyen úgy érzem, hogy lehet, hogy a jobb csapat, de a szerencsésebb csapat győzött, ez biztos. A szokásos betegségünk előjött, vezettünk, viszont szerintem egy szép támadást követően. Ha lehetett, majd megnézem a gólokat, de szerintem 5 percen belül kaptunk 2 olyan gólt, ami egyértelműen elkerülhető lett volna, mind a 2 egy eladott labda, egy belső lemaradott szituáció, egy beadásból, egy belső védőnk, hát egy belső középpályás lemaradt, berúgták. Mondjuk még előtte egy kapus kirúgásból mind a 2 mi jöttünk, és visszajött középpályára a labda, és nagyon szerencsétlen gól volt. A félegyházi csapatból egyebek mellett az első számú kapus Tóth Péter könyöksérülés miatt hiányzott. Ennek ellenére a játékosok szerint nem ezen múlt a győzelem, hiszen az egész szezont végig kísérte az együttes sikertelensége. Fordulatos mérkőzési játszottatok, meg volt az esély arra is, hogy akár pontot vagy pontokat szerezzetek. Hát igen, ez egész évben így volt, de sajnos egész évben az ág is húz minket, úgyhogy játékban javultunk ebbe a fél évbe, a mérkőzésen is igyekszünk, most már csak a jövőre koncentrálok, úgyhogy próbálunk nyerni. Mi hiányzott a győzelemhez? Gólok. Egyértelműen. Ebben még fejlődnünk kell, de én hiszem, hogy tavasszal egy jó alapozás után meg fogjuk a szurkolónkat örvendeztetni egy jó játékkal és győzelemmel végre. A félegyháziak a bajnokság idei utolsó mérkőzésén az utolsó helyezett Szeremle csapatához látogatnak. A Honvéd játékosa Vidéki Ferenc szerint létfontosságú lenne a győzelem, egy sikerrel ugyanis csökkenthetnék a lemaradásukat a többi csapattal szemben.